Elkérem Kovács Magdolna polgármester asszonyt, hogy mondja el a Nemzeti Összetartozás napjára beszédjét. Tisztelt megemlékezők, kedves hölgyeim és uraim! Magyarországra 1920. június 4-én, 97 évvel ezelőtt kényszerítették rá a trianoni békeszerződést, mely a magyar történelem legsúlyosabb tehertétele. A szomorú aktusra a versailles-i királyi palotát övező hatalmas Park Grand Trianon nevű kastélyban került sor. Az aláírt békeszerződés értelmében az ország elvesztette területének kétharmadát. 325 ezer négyzetkilométerről 93 ezer négyzetméterre csökkent. Lakosságának közel kétharmadát 18,2 millióról 7,6 millióra csökkent. Közepes méretű európai országból Magyarország ezzel a térség kisállamává vált, amelyet terület szempontjából Lengyelország több mint négyszer, Románia több mint háromszor, Jugoszlávia közel háromszor, és Csehszlovákia másfélszer múlt felül. Legnagyobb területet 103 ezer négyzetkilométert Románia kapta, több mint 5 millió lakossal. Utána következett Csehszlovákia 61 ezer négyzetkilométerrel, 3,5 millió fővel. Jugoszláviának Horvát Szlavónia mellett 20 ezer négyzetkilométer és 1,5 millió fő, Ausztriának 4 ezer négyzetkilométer és csaknem 300 ezer ember jutott. Mellettük Lengyelország és Olaszország is részesedett a történelmi magyar területekből. Trianon a világtörténelem legnagyobb szégyene, igazságtalansága és kegyetlensége. Francesco Nitti így írta: Trianonban egy országot sem tettek tönkre gonoszabbul, mint Magyarországot. De ezt az országot lélekben erős emberek lakják, akik nem nyugszanak bele hazájuk rombolásába. Magyarország megcsonkítása annyira becstelen, hogy senki nem vállalja érte a felelősséget. Mindenki úgy tesz, mintha nem tudna róla. Mindenki szemérmesen hallgat. A népek önrendelkezési jogára való hivatkozás csak hazug formula. A leggonoszabb módon visszaéltek a győzelemmel. Nincsen olyan francia, angol vagy olasz, aki elfogadná hazája számára azokat a feltételeket, amelyeket Magyarországra kényszerítettek. Magyarország egy európai nagyhatalom egyre súlyosabb és szuverénebb részéből az európai kisállamok sorsának részese lett. Önálló ország, de olyan helyzetben, amely kiszolgáltatva van a nagyhatalmak akaratának. A trianoni békeszerződést a magyar társadalom égbe kiáltó igazságtalanságként fogta fel. 1920. június 4-én, amikor az okmányt aláírták, Budapesten és országszerte megfondultak a harangok. A gyárterepek megszólaltatták szirénáikat, és a levegőben tovahömpölygő, szomorú hanghullámok a nemzeti összeomlás fájdalmas gyászát jelentették. Ezen a napon elszakították tőlünk gyönyörű városainkat, Kolozsvárt, a Rákócziak kassáját, a koronázó Pozsonyt, az iparkodó Temesvárt, a vértanúk városát, Aradot és a többi szép városunkat. Hazátlanná tettek sok millió hű és becsületes ember, és béklyókat raktak dolgos két kezükre. A város és az ország némán, méltóság teljesen, de komordacsal tüntetett az erőszakos béke ellen. A közlekedés 10 percre leállt, bezártak az üzletek és az iskolák, a napilapok gyászkerettel jelentek meg, Budapesten százezrek tüntettek. Az országzászlót ettől kezdve mindig csak félárbócig vonták fel. Az ország feldarabolása kettészakította a családokat, rokonokat, testvéreket,
barátokat, erdőket, völgyeket, folyókat, patakokat, s mindazt, ami a régi nagy Magyarországon volt együtt. Fájdalma végigkísérte az elmúlt 97 évet. Csak a vér és a nyelv tudja összetartani az embereket, és a közös múlt emléke. Ha ez megszűnik, felbomlik a világ. Bár megtörtént Trianon, mi mégis egy nemzet vagyunk, és végre ezt hangosan ki is mondhatjuk. Mi magyarok vagyunk. Trianon a nemzeti összetartozás napjává vált. A nemzeti összetartozásunkat azonban nem csak június 4-én, hanem minden nap hangoztatnunk, cselekednünk és megbecsülnünk kellene. A kultúránkban, a nyelvünkben, emberi kapcsolatainkban, lelkünkben él az összetartozás élménye. És ez az élmény, ez az érzés az államhatároknál nem áll meg. A sírásból sok kiárt már népünknek. Így nem kérhetek mást, mint hogy Isten áldja meg a magyart. Ünnepi beszédemet Vas Albert idézetével zárom. Sehol annyi virág, és sehol annyi bánat. Szeresd jobban, Uram, az én szegény hazám. Köszönöm, hogy meghallgattad. Vessen követ rán, ez itt az én hazám. A mezők útját járom én, a gyárok súlyát hordom én. Bárki vessen követ rám, ez itt az én hazám. Széles a föld, magas az ég, mérföldes csizma sem elég. De egy cseh föld vár mindig rám, ez itt az én hazám. Az utcák évfény gyöngy sorát, a mező szorgos illatát, a jövő szabad, szép szaván jelented, ó, hazám! Széles a föld, magas az ég, mérföldes csizma sem elég. De egy se föld vár mindig rám, ez itt az én hazám. A múltad bölcső melegét, a léten ezer hűszerét, a végaz a száz kudarc után, te nyújtod, ó, hazám! Hitem a szerény büszkeség,
békétlen, békés nemzedék. Múlt jelen, jövő szól hozzám, ez itt az én hazám. Széles a föld, magas az ég, mérföldes csizma sem elég, de egy se föld vár mindig rám, ez itt az én hazám. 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 És kérem, hallgassák meg Pásztor János tolmácsi költő versét. Trianon vétke. Fényárban úszik a Trianon palota. Benne fészkel, mint kakuk, Clemenceau és döntnök csapata. Asztalukon hever, mint elítéltek előtt a méreg, a magyaroknak szánt sok millió keserű divó. Térképen ott ülve, vonalakat húztak Európa közepén. Csak úgy, mint amikor madarak röpködnek a nagy vihar kezdetén. A vonalak mentén a magyar föld húsát széttépni, ekét indítanak. Az új barázda tövében vérpatakok buzognak. Sikolyok, jajszók, fülhasító messzire hallatszanak. De a döntnökök süketnek mutatkoznak. Az eke csak egyre halad, szaggatja, tépi az új határvonalakat. Szétszakít erdőket, bőven termő mezőket, falukat, szerelmeket, szerető szülőktől az édes gyermekeket. Miért okoz örömet nemzetünk korradása? Pedig lesz még a magyar nemzetnek feltámadása. Akkor a legfőbb úr az Isten mond igazságos ítéletet. Európa a fejedre olvassa ellenünk vétett szégyenedet. Tartsd magad nemzetem, tipornak rendesen. Elopnak, eladnak, zsarolnak, pusztítnak végtelen. Kígyók a kebleden, szitok a neveden. Tovább nem engedem, tovább nem engedem. Azért, mert vontattál, mindenkit fogadtál. Zsoldosok, kofárok, tolvajok kezére jutottál. Hittél a nyugatnak, s mindenkor becsaptak. Elvennék múltadat, ásnád a sírodat. Thank you.
Szokra bűnnek át az éjjel, s kitűzik az ökör koponyát, sebeinket begyógyítják szépen, s megvédik majd Árpádot forrát, de addig szüntelen légy résen nemzetem. A sok csillag 48-56 ott ragyog, és meg a lényegét, fogjuk egymás kezét, fogjuk egymás kezét, ahogyan soha még. Tartsd magad nemzetem, tipornak rendesen, elloknak, eladnak, zsarolnak, pusztítnak, kígyók a kedvedem, szitok a nevedem, tovább nem engedem, tovább nem engedem.